Megvan a furgon. Kiégve. Hol van? Na, mit gondolsz? Lényegében ennyi. Szóval ez a nagy helyzet. Hol van Jam? Szerintem megállt, hogy felgyújtson pár kukát és kiraboljon egy-két közértet. Gőzöm sincs. Most már túszokat is ejtünk. Nem ejtünk túszokat. Beszélj már azzal a marhával. A lényeg az, Nézd már, az emlegetett szamár. ide értél? Mi van, város néztél? Van egy kis gond. Mi? Ezt nézd meg. Hát aztán. Mi van?